Na, üdvözlök itt mindenkit újra, megint egy jó kis Ausztriával fogunk következni. Folytatjuk a hódításunkat, ugye az előző körben egy sikeres varsói védekezésünk volt, innen folytatjuk, ugye ezt a kört elrendeztünk, tehát mehetünk tovább. Na, ugye taktikáink szerint még mindig az a lényeg, hogy Jaj, de nehéz volt ezt kimondani. Meg akarom szilárdítani a hatalmunkat ugye a Balkánon. Ennek egy nagyon jó, ez egy nagyon jó jött. A Peace Treaty, a Kánnal, nagyon jó. A Krími Tatár Kánnal, ez több mint perfekt. Tehát akkor Oroszország felől nem kell számítani támadásra. Innentől kezdve mehetünk majd tovább a Balkánon. Főleg Jassi, de ugye a moldvai sereget, azt én fel akarom majd küldeni Lengyelországba, hiszen azt hiszem onnan szívtuk el ezt a sereget. Úgyhogy ők majd jók lesznek még oda a lengyelek ellen meghódítani, vagy akár Königsberg ostrománál visszafordulni, védekezni ugye Csehországba, Sziléziába, az majd arra hasznos lesz. Na és akkor itt még fejleszünk egy kis bányát, ohoho, de hogy fejlesztünk bányát ennyi pénzért? Vagy de? Vagy nem? Vagy de? Fejlesztünk. Nem számít. Ugye itt az amúgy is van egy ilyen házunk, térítői munka van. Talán itt le lehetne venni. Minusz kettő, az mit jelent számunkra? A politikában az azt jelenti, hogy ez a terület bőven tudja magát hozni. Pláne, hogyha két kör múlva az jön, megkapjuk belőle a bevételünket. Tökéletes, itt három kör. Jassi egy kör. Jassiban mondjuk nem lenne egy rossz ötlet milíciát kiképezni, és akkor amint elküldöm innen ugye a nagy sereget, a milícia marad. Fönntartja a rendet. Oké, megyünk is tovább. Most tartalékolunk pénzt, most nem fogjuk elkölteni, mert ezzel a katonai fejlesztéssel muszájak leszünk Bécsbe egy katonai épületet felhúzni. Mert ugye ez lesz a feltétele annak, hogy tovább mehetünk a katonai fejlesztések pályán. Így is van, azt hiszem. Ja, ott lesz egy olyasmi. Aha, talán Krakóba meghagyhatnánk. Legyen meghagyva. Legyen meghagyva, mert kelet-európai ország vagyunk, és minden területünkön van farm. Nem egy, hanem több is némelyik területünkön. És a farmok fölhúzása az nagyon nagy gazdasági előnnyel tud járni nekünk. Akkor még most elnyomunk egy bányát, és nem nyomunk el semmi mást. Tartalékoljuk a pénzünket. Mert erre kell majd nekem 2000. 2000-et simán kitermelünk, de jó lesz majd elkölteni a következő körbe, pláne hogyha 3000 jön hozzá, marad megint 1500-unk. Megtartjuk, vagy 2000 körül. Megtartjuk. Trade, Europe, oké, Itália, 4002. Fönn kéne tartanunk ezt a kereskedelmi hálót, ami jelenleg van. És talán a krémieket rá tudjuk venni, nem? Akkor nem erőlködünk tovább. Jó, megyünk tovább a következőre. A következő körre. Így is van. Ugye Brandenburg, tehát a poroszok azok még egyelőre nem nagyon mozogtak előre. Ők még mindig egy helyben állnak. Ez azért is veszélyes, mert jól be tudja fejleszteni a gazdaságát. Nem úgy, mint mi, akinek nagyon sok pénze elég a háborúba. Bár azért azt sem mondhatnám, hogy nagyon sok pénzünk elég a háborúba, inkább a fejlesztésekben. Hoppá, ott is van egy jaszé, nem? Nem nyomjuk el. Bécs. Bécs és egy katonai főiskola. És... Na, itt rá is nyomjuk. Rá hát, hogy ne, vasbánya. Mindig jöhet, mindig jól jön egy bánya. Első Leopold, királyunk. Presztízsünk, oppá, már jó elszállt a presztízsünk, a militarink az egekben. Jó van, szerintem ezért is nem mernek megtámadni, mert nem vagyunk egy kis ország. Elég nagy a presztízsünk, elég nagy a katonai presztízsünk is, úgyhogy
egy kicsit elrettentő erővel bírunk, ami, hát mondjuk őszintén, jó. Előnyös, kedvező. Megyünk is tovább a következő körre. Ugye két kör, azt hiszem, még megépül a katonai beruházásunk. Viszont a poroszok még mindig itt állnak. A poroszok még mindig itt állnak, és Varsó gyenge ilyen tekintetben. Varsó talán meg kéne erősítenünk, az túl sok. Egy milíciával. Rá is teszünk Varsóra egy milíciát, és ugye Belgrádból is visszahívjuk az adózást. Moldovába, szintúgy. Ezzel megint 3000-nél tart az adózás. Ajjaj, ajjaj. És hogyha mondjuk ezt lecsökkenteném a 2288, ez még mindig nem egy hű, de fantasztikus állás. De legalább szinten tudjuk tartani, ugye még mindig vannak katonai beruházásaink. Ami még mindig csökkenti az adó mértékét, de hát muszájak vagyunk ahhoz, hogy megtartsuk ezeket a területeket. Jó, 3000-et fogunk keresni. Valakiből még ki kéne csikarnunk egy kis kereskedelmet. Mert ugye még nincs is kifejlődő félben. Rijeka lenne 24 kör múlva. Hú, hát az nagyon sok idő. És ezt még nem is tudom növelni, mert ehhez kéne, ez a Division of Labor, azzal tudnék új kereskedelmi egyezményeket kötni. Meg hát jó volna, hogyha mondjuk Velence, vagy a pápai állam. Ja, jó, jó, semmi gond, pápai állammal kereskedünk, semmi gond. Semmi gond, de majdnem hülyeséget mondtam, hú, legközelebb szóljatok rám. Jó, hát javítjuk ugye azt az épületet. Megnézzük magunkat, hogy hogy viszonyulunk a többi országhoz. Ugye Lengyelország, Törökország, Franciaország, spanyolok. A britekkel nagyon jóba vagyunk, meg az oroszokkal is. Ez maradjon így. Aha! Aha! A lengyelek elfoglalták Königsberget. Hoppá, hoppá, ez egy váratlan fordulat. Talán, ha most bepróbálkoznánk a poroszoknál egy egy szövetséggel? Nem. Technológia, mit tudtok ajánlani? Hát egy, na, hát próbáljuk ki. Na, nem, semmi. Jó, akkor nem próbálkozunk tovább, megyünk is a következő körre. Bár jó lett volna mondjuk technológiát cserélni. Az nekem hasznos lett volna. Na, egy újabb lengyel sereg próbálkozik, hát... Ez becsukott szemmel. Érdekes volt, hogy ez a lengyel sereg elbírta verni Königsberget, de Varsót nem. Ez talán köszönhető annak, hogy Eugénnek ugye nagyon jó a statisztikája, a ratingje. És jó fel tudta használni. De ez nekünk nagyon szerencsés, mert a poroszok mindaddig nem támadnak, amíg háborúban állnak a lengyelekkel. És a poroszokkal leszámolni nem lesz egy könnyű dolog, de megoldjuk. Mint mindig mindent megoldunk. Na, fel is ugrott a termelésünk egy jó 4000 körülre. Amivel majd a következő körben már tudunk mit kezdeni, hiszen el tudjuk kezdeni fejleszteni az infrastruktúránkat. Grácsban, és még mindig nem épült meg a katonai főiskola. És más olyasmit nem is tudok gyorsan kifejleszteni, ami úgymond nagyon hasznos lenne számunkra. Szextárs, ez most nem érdekes, elenyésző tengeri hatalmunk van. Mi egyértelműen egy szárazföldi hatalom vagyunk, egy kontinentális erő. És a közeljövőben, a belátható jövőben azok is maradunk.
Ugye itt a törökök próbálkoznak lopkodni tőlünk technológiát, több-kevesebb sikerrel, ugye nekünk azt nem jelzik ki, hogyha a sikerrel járt. Na és akkor nézzünk egy ausztriai infrastruktúrát. Ugye van ez a Metaled Road, ez plusz 5, az jó lesz, az hosszú távon megtérül. Lublin, Lengyelország, így is van, ezt akartuk, ebbe akartunk befektetni, egy fogadót nyitunk Lengyelországba, és akkor talán, ugye ennek kell két kör, és akkor talán meg tudjuk tenni azt. Így is van, ott ki fog épülni három line infantry, és meg fogjuk tudni tenni azt, hogy Lengyelországban újra adót vezetünk be. Na, nézzük is a következő körbe, hát ha már tudok adóztatni itt lengyeleknél. Igazán jól jönne. Kellenek a kis adók. A következő, amit föl kéne húznunk úthálózatba, az Magyarország, ugye ez egy központi terület, ő rajta keresztül tudnánk majd gyors katonai konvojok, katonai menetoszlopokat rendezni. Na, hú, de nehéz volt ezt kimondani. Hú, néha úgy leizzadok ebbe a beszédbe, de semmi baj. 2700, itt egy szeminárium, megnézzük már meg. Podória, hogy halad? Katolicizmus 84%, Podória gyönyörű, gyönyörű egy terület. Jó, a bevételünk 3400, ezt megtartjuk, nem is fogunk most semmire se költeni. Így is van, ez a sereg már gyönyörűen meg fogja tudni védeni a területeinket bármilyen lengyel támadástól, és talán Jassziból majd tudjuk fölfele küldeni az erőinket. De lehet, hogy meg kell segíteni, meg kell támogatni itt ezt a régiót. Mert hogyha kijön ez a két csapat, akkor összetudom vonni itt az itt lévő erőinket, ezzel megtámadhatom Bulgáriát. Bulgáriába újra elkezdhetek kiépíteni dolgokat, és Jassi elindulhat északnak. 3400, onnantól már... Ha valóban megkapom már 3400-at, akkor onnan már elkezdhetem Magyarországon fejleszteni, vagy Magyarországon, most oltuk rá, na majd ezt le kell csekkolni. Az út hálózatot, és utána én úgy gondoltam, hogy vagy egy Erdélyt fejlesztünk, vagy egy Szerbiát. Hoppá, hoppá, azt a csapatot egyelőre ott hagyjuk, mi a terület központját védjük. Jó, nézzük meg, na, mivel jár, hogyha a lengyeleknél adót vezetünk be? Semmivel? Aha, nem lesznek lázadások, 3535? Aha, na ez kellett ide nekünk. Erre volt szükségünk. Így is van, és akkor hát legyen Erdély, mert itt nagyobb rendű utat tudok építeni. Így is van, itt egy nagyobb rendű utat fogok építeni. Hopp. Jó, ott még lesznek pandúrok. Bosznia bőven elbírja, nagyon király. Bőven elbírja a dolgokat. Innen mondjuk jó lenne őket ki zavarni, de ez milyen? Ez egy trading port, hát igen, hogyha őket onnan ki tudnánk zavarni, akkor tudnék újabb kereskedelmi egyezményeket kötni. De hát ezek általában nem ilyen egyszerű dolgok. Jó, Belgrádba még megvárjuk azt az egy kört, amíg kijön a milícia, és Moldovából ezt a sereget vígan alól van nevetve fölküldjük Belarusba. Aminek a célja az lesz, hogy a lengyelektől elszedjük Belaruszt. Ha ez nem jön be, akkor annyi lesz, hogy megpróbáljuk ostrom alá fogni, és az még ostrom alatt van, addig kicsikarni tőlük egy béketárgyalást. Egy békét. Hát ha ezzel tudom zsarolni. Ha nem, akkor majd megyek tovább, elfoglalom, az nem számít, hogy ez most föllázad-e vagy nem. És akkor megyünk tovább Vilniusra.
És Vénusznál ugyanezt eljátsszuk, hogy ostromgyűrű és megadja el magát. Mert a lengyelekből most már elég, velük ki kell csikarni ezt a békét minden áron. Hoppá! Hoppá, hoppá, megállított minket, és egy jó nagy kerülőre kényszerít minket. Hát itt az émulyaságom is közre játszott benne, hiszen meg tudtam volna fordítani az állást. Vagyis fogni az embereimet és visszafordítani az állásukba. Na mindegy. Ez már az émulyaságom is volt. Még egy kör kell nekünk. 2717, hoho! Hoppika! Az baj! Ezt kell mondjam, hogy az baj! Itt átküldünk még egy sereget Iasziba, és megnézzük, hogy még mindig lázadnak-e a drága barátaink, és nem. Most már nem lázadnak, lesz bevételünk, 3000-es bevétel, azzal már tudunk mit kezdeni. Na, hát ez egy nagyon aljas húzás volt, egyben megtámadni a kollégiumot. Ez... Akarok én békét velük? Nem tudom. Na, ez aljas húzás volt. Megyünk erről nagyobb a terület. Jó, ott van Krakó. Jó, itt ugye infrastruktúra, itt is, kettő kör. Uh-huh. Jó, most nem fejlesztünk tovább infrastruktúrát, hanem rámegyünk a farmlandekre. Ugye első, mindig prioritást élvez Ausztria ebben a szempontban, sőt, más szempontban is, mindig a főváros élvez prioritást. Majd Magyarország, mert annyira egy, hát nézzetek rá a birodalomra, Magyarország egy központi régió, még a fővárosunk egy perifériális régió. Úgyhogy Magyarország ugyanúgy a második helyen áll, Ausztriát azért, mert ez presztízs. Na, menjünk is rá mondjuk Szerbiára, és küldjük ki az embereinket. Nézzük meg, hogy Szófiába mi az ellenállás, hát... Jó, ki akartam volna csikarni a védőkből egy megadást, hát erre nem voltak hajlandóak. Úgyhogy megtámadjuk és be is vesszük a várost könnyű szerrel, alig van veszteségünk. Jó, Bulgária, miénk így egy nagy rálátásunk van, ugye a Balkánra, tehát a ruméli, meg a rumíliai határszakaszra is, úgyhogy ha onnan érkezne támadás, azzal jó, el tudunk bánni. Aha, a velenceiek támadják Konstantinápolyt, Isztambult. Uh-huh. Na, ez számunkra egy érdekes felállás, mert hogyha elfoglalják Isztambult, akkor nekünk mindenféleképpen a velenceiekkel egy nagy háborút, az eddigi elgondolásokkal szemben egy nagyobb háborút kell velük megvívnunk. Mert ugye eddig az volt az elgondolásom, hogy csak simán bevonulok Velencébe, és kalapkabát nyertünk, és akkor a Balkánon csak védekezek. Most lesz egy elhúzódó hidegháború, jó van, azt túlíli az ember. De így egy nagyobb háború fog bekövetkezni, de hát vállaljuk. Na, akkor ebből most itt elég. Te azt azonnal kifejleszted. Krakó átáll erre. Jó. Ugye még jobb bajonetteink lesznek ezzel a fejlesztéssel. Hát ez nem fog, nem tudom, lehet, hogy a közelharci statisztikákat fogja megdobni itt a csapatainknál. Meglátjuk, meglátjuk. Menjünk is a következő körre. Ezt most gyorsan behúzzuk. Ezt a két kört.
Nem számítok úgy támadásra, nagyobbra. Bár itt, hogyha ez a két lengyel csapat egyesül, hát mindegy, ezt amúgy is védekeznünk kell, mert Eugén seregei nem túl mobilisak. Bár meg lehetne akkor támadni Königsberget, de akkor meg ugye nagyon legyengítem Varsót. Szóval lennének lehetőségek, lennének opciók, mi a biztosra játszunk, védekezünk. A terület központját védjük. Jó, igen, igen, egy elég nagy csapat van. És erőd. Na, ez majd érdekes lesz, hogy abból tudunk-e bármilyen előnyt kiszedni magunknak, és itt van, el is foglalták Isztambult a velenceiek. Aha. Jó, hát így jártunk. Jó, akkor itt lesz mezőgazdasági beruházások. Jó napot kívánok, Európai Uniós támogatások. Szevasztok, fölvesszük, az összeset fölvesszük. Jó, a ring bajonet, ez nagyon gyorsan kéne. Ezt talán egy kör alatt átépítjük, hogy azért a fejlesztések még sálljanak meg. Nem kell lesz, nem kell lesz 2300. Hihi. És ugye Szófia nem? Nem. Nem fogunk lemondani az adóról. Kell az adó, kell a fejlesztésekhez. Kész a birodalom. A birodalom jogos követelése. Na? Ostrom alá vettek. Ezek szerint már nem bízik az AI a saját erejébe. Megnézzük, hogy mekkora sereggel támad itt a lengyel, és hogyha arról van szó, akkor kitámadunk. De még mielőtt ilyenek megtörténnének, a papjainkat elküldjük térítő útra. A Balkán gyönyörű hegyeiben újabb Európai Uniós támogatást osztunk szét. Igen, igen, jó. Itt van egy bánya, hoppá, micsoda, fejletlen bánya, plusz 700-at fog nekünk adni. Hát ez több, mint tökéletes húzás. Bár ezt mondjuk, ezt kibekkelhetjük egy plusz 400, vagy plusz 4 kör. Azt talán tudna nekünk annyit hozni azzal az új egy várossal, hogy ide fölépítek mondjuk egy church-ot, és akkor gyorsan konvertálja. A 80% ortodox, 20% iszlámról tudjuk majd konvertálni katolikusra. Meg kéne próbálni. Igen, és ahogy ígértük, nem adja meg magát. Ostrom van. Na nézzük, nézzük, nézzük. Kitámadunk. Hogy ne nyernénk? Jó, hát nem sokat tudtunk ugye rajtuk fejleszteni. És nem is tudom, hogy hogy kéne őket megtámadni. Hogy biztosítva legyen a győzelmünk, mert itt szerintem elviszem a magyar gránátosokat, a Line Infantry-t. Így valahogy, sőt, még hozzácsapunk egy milíciát, hogy biztos legyen, ami biztos. Sőt, még egy pandúr egységet is ide rendelünk, és akkor a sziléziai hadosztállyal megpróbáljuk megtámadni őket. Hát, ha ugye a három sereg így együtt elbírja verni ezt a lengyel erőt. És elbírta verni. Hát jó napot kívánok, elbírta verni. Ezzel a presztízsünk óriásit ugrott. Ugye a franciák azért kőkeményen, gőzerővel követnek minket Európába, azért szép területekkel rendelkeznek, ha látjátok ott a bal alsó sarokba a térképen. És ugye itt van a lengyelek, lengyeleken vertünk lejjebb 40 militari. Ez nem sok, barátom. Az nem sok. Na, nézzünk csak rá itt erre a francia fenyegetésre. Ugye Savoy, Franciaország, Belgium, Hollandia, és ez a Strasbourg környéki területek, jó, jó. Már kíváncsi vagyok itt az Indiára is.
Indiába a maradták nem is mennek olyan nagy léptékbe előre. Érdekes felállás. Jó, hát a franciák ugye birtokolják a Szent Lőrinc folyót, az angolok birtokolják ugye a 13 gyarmatot, a spanyoloknak megvan az összes spanyol gyarmat, nem nagyon történnek változások. Ja igen, még itt a franciák el tudtak foglalni egy holland Gajánát, de nem túl nagy változások ezek. Jó, velük visszavonulunk, őt disable, vagy dismiss, nem tudom, hogy mondják. Jó, szerintem jó rendbe raktuk most a birodalmunkat, a lengyelek ellen szépen föl tudtunk lépni. Most kérek tőle egy kis békét, és hajlandó vagyok neki több. Így is van, hajlandó vagyok neki több technológiát átadni a békéért, ugye, hogy ne legyen támadás a területeim ellen, és egy kis kereskedelemért, mert ugye nem hajón fogunk kereskedni, hanem szárazföldön, és talán ebből jó meg tudjuk magunkat szedni. Na, mit mondasz rá? Ez az. Ez az. Na. Esküszöm, ezt érzem most a legnagyobb győzelmemnek, hogy a lengyelekkel tudtam egy kis békét kikényszeríteni, ugyanis hát most vagy megvívom Volhiniát és elnyerem tőlük, vagy nem. Az ősseregeit visszavertem, három területtel rendelkezik ugye az én óriási birodalmam és presztízs túlerőm ellen, úgyhogy szerintem jó volt a deal. Na, esküszöm, ez a legnagyobb győzelmem eddig. Na, köszönöm, hogy itt voltatok. Folytatjuk majd a hódítást. Addig is mindenkinek minden jót. Na, hello, hello.